Évtizedek óta járok az Alpokba, hogy a világ egyik érintetlen vidékén lélegzetállító sziklafalakra kapaszkodjunk fel. Egy nap azonban kérdésessé vált, hogy valóban olyan érintetlenek-e a magas hegyek. A francia Alpokban voltunk, 3000 méter magasan, és egy 80-as évekbeli leírás alapján próbáltuk megtalálni a megfelelő sziklafalat. Hiába. Egyetlen környező csúcsra sem illett a leírás. Míg végül felpillantva rádöbbentünk, jó helyen járunk, csak éppen 50 méterrel alacsonyabban. Ennyi jég olvadt el a gleccserből azóta, hogy elkészült a leírás. Ekkor figyeltem föl azokra a döbbenetes változásokra, amelyek magasan a hegyek közt zajlanak. Nagyjából eddig ért a jég, itt pedig több száz méternyi űr van, egy hatalmas völgy, amiből elolvadt egyszerűen a jég. És amikor mélyebbre ástam, kiderült, a gleccserek olvadása közvetlenül hat ránk, itt Magyarországon is. És ez nem az én véleményem, hanem egy neves gleccser szakértőjé. In Spain, in France, in Switzerland, or in Hungary, we're all connected to the fact that we have these glaciers in melting. De a gleccserekre nem csak közvetlen hatásuk miatt kell figyelni, hanem mert úgy mutatják a globális felmelegedést, mint valami műszer. Glaciers is one of the best barometer of climate changes. We often say in glaciology that glaciers are making the invisible visible. You don't see CO2 increasing in the atmosphere. You don't see methane increasing in the atmosphere. You cannot see it. But you see places on Earth changing considerably, and the glaciers are definitely one of them. Mielőtt tovább mennénk, nézzük meg, mit is hívunk gleccsernek. Glaciers are very simple things. You need to be in a place that is cold year-round. And what you need is snow to survive from one year to another, because slowly but surely, snow will keep on accumulating. And the snow that is very old at the bottom, it's being crushed by the fresh snow on top. And it will transform into ice. And that's how glaciers form. But what's important about glaciers is that in order to be qualified as a glacier, you need to be big enough. It needs to be bigger than 1 square kilometer. És hogy érzékeljük a méreteket, itt látható a gleccser fölött egy helikopter és egy repülőgép. Nagyjából látszanak a gleccser méretei. Fölöttem egy megolvadó gleccserszél, ami lefelé húzódik a völgy irányába. But also, they need to be moving. Under its own weight, it will move. It can move very, very slowly. Most, hogy itt egész magasra fölmásztam, látható már a gleccser minden egyes stációja. Itt fenn magasan a hegyek között képződik, innen vonul lefelé, ahol meredekebb, ott összetöredezik, és mély árkokat, úgynevezett szerakokat alkot, egy ilyen árok akár 20-30 méter mély is lehet, aztán pedig beér a völgybe, és itt egy folyóvá alakul, ami évente 5 métert halad lefelé, ezek a csíkok pedig az évgyűrűk, amik láthatók. On these glaciers you have like zebra. White snow falls on the glacier, and it will create this very nice white ice. But during the summer months, a part of the snow will melt, and the glacier will receive a lot of the dust from the atmosphere. And then it creates a black band. So the white band is the winter, and the black band is the summer. And this is how actually you can sort of count the age of a glacier, like the rings of a tree. Ezek a gleccserbarlangok azok, amik levezetik a vizet a völgybe, ami aztán valahol előbukkan a jég alól. Az olvadó gleccser egyébként egészen gyönyörű formákat produkál, ilyen fluid, gömbölyű felületek alakulnak ki. Ami eddig történik, az teljesen normális. The ice is constantly being recycled. Think about, the fact that snow is falling on top, the ice is moving down, melting at the bottom, and then new ice is being created all the time. És ez pedig a fentről leolvadt gleccsereknek a vize, amit a jégen folyik. It's totally normal to see a river forming in front of the glacier during the summer months. This is how we get the drinking water. This is how you get drinking water. Itt látható a folyamat következő eleme. Fenn a hegyek alatt a gleccser olvad, a víz befolyik a kövek közé, és itt egy kis lukon előbukkan. Valószínűleg ez a világ legtisztább vize.
De mi közünk van ezekhez a távoli folyamatokhoz nekünk itt Magyarországon? It's the whole of Europe that is connected to these glaciers, all the way to Hungary. In Hungary, you have rivers, and the rivers need snow that has melted, even from far away. When the ice is melting, it will release naturally fresh water. This is a water that is used for a lot of things. It's used for drinking, it's used for sanitation, it's used to irrigate the crops, agriculture, it's used to produce hydroelectricity. A gleccsereknek azonban globális léptékű szerepük is van. To have white surfaces on Earth is really important to stabilize the global climate. For example, in the summer months, you don't wear a black t-shirt because you get very warm very quickly, right? You try to wear bright colors because the bright colors will reflect solar radiation and you don't get too hot. It's the same in the mountains. It's the same in the polar regions. If you have really big white surfaces of snow and ice, it will just get rid of the heat from the sun. It will reflect solar radiation and it will maintain these places cold. And this really helps to stabilize the global climate. Gleccserek olvadása egyébként természetes folyamat, elképesztő mennyiségű víz képződik itt, ez kerül aztán bele a folyókba. Annyi a különbség, hogy a szokásosnál jóval nagyobb mennyiségű jég olvad el. And the glaciers will get smaller and smaller every year, will get less and less water from the glacier, and eventually they will disappear. Hogy mit jelent a gleccserek eltűnése? Amit látni fog, az valószínűleg minden képzeletét fölülmúlja. És nem a világ valami távoli részére utazunk. Európa egyik legnagyobb gleccserének partján állok, Franciaországban a Mer de Glace fölött, szemben omladéklejtők vannak, és egy tábla, ami azt mutatja, hogy 1820-ban ebben a magasságban volt még a jég. Mielőtt elindulnánk a hegyek közé, nézzük meg ezt a két fotót. Az elsőt a 19. században készítették, a másodikat pedig most vettük fel, ugyanazon a helyen. A klímaváltozás ezen a helyen teljesen nyilvánvaló, egykor itt egyszerűen csak ki kellett sétálni a jégre, most azonban egy hatalmas űr tátong a hátam mögött, és több száz métert kell ereszkedni, hogy leérjünk a völgy aljába. A völgy aljába ereszkedés sem annyira könnyű, a jég által simára csiszolt sziklafalakba létrákat rögzítettek, és azon lehet aláereszkedni. Most 1770-en vagyunk, ami azt jelenti, hogy közel 200 métert süllyedtünk. Itt fölöttem egykor végig jég volt, amiatt ilyen simák a sziklák, a levonuló gleccser legyalulja a sziklákat, bármilyen kemények is azok. De hiába másztunk le ennyit. A lábunk alatt még mindig nem jég volt. Ez itt egyébként csak látszólag egy meddőhányó, amin járok. Valójában kőfelszín alatt mindenhol jég van. Néhány centit kell csak kapirgálni, hogy előtűnjön a jégfelszín. If you look at pictures of glaciers during the summer months, and you see it's mostly gray, dark ice compared to a little bit of snow left, this is not a good sign at all. Because that means that the glacier is not protected against heat waves. The glacier will not produce a lot of ice at all. So it's melting a lot more than it is gaining in snow and ice. And so that means that the glacier is doomed to disappear. In the Alps, the glacier started to retreat in the 1820s and the 1850s. The glaciers in the Alps started to feel the impact of climate change, the impact of human activities. So they started to get shorter and shorter. I read in a scientific paper that glaciers are shrinking since 1850. How can we tell that recent changes are due to human activity? These glaciers, not only they're beautiful, but they're also some of the very best climate archives that you can see on planet Earth. When the snowflake was falling on the rest of the snow, basically the snowflake trapped a little bit of air, a little bit of atmosphere. And then slowly but surely, all the other snow layers fell on top, everything became ice. But today, when you look at a piece of ice, you can still see, not the snowflake anymore, but little bubbles of air. And that is crazy. Because imagine when you're taking a piece of ice that could be 1 million years old, you still have bubbles of air that are 1 million years old as well. You can, by looking at these tiny air bubbles,
reconstruct what the climate was like a million years ago. Everything we study validates the fact that for the past 150, 200 years, CO2 has been changing too quickly for it to be natural. The burning of fossil fuels, deforestation, if we had concrete, building things concrete rejects a lot of CO2, then it matches exactly the increase in temperatures we're detecting. And it is undisputable today that the current change in climate is caused by human activities. What's important here is that why do we care? Is because today there are 8 billion people living on Earth. If the climate changes very quickly, it's very hard for 8 billion people to adapt. Gleccserek közlekedni egyébként nem a legveszélytelenebb dolog, mivel itt az olvadás miatt hatalmas gleccser hasadékok képződhetnek, amelyeket adott esetben eltakar a friss hó, és bele lehet zuhanni. Itt ez a rész tele van gleccser hasadékokkal. Glaciers, as they're getting thinner and thinner, they're becoming more and more dangerous. When the glacier is very thick, usually it's not super crevassed because it's able to accommodate for these bumps. But if the glacier is getting thinner and thinner, the ice will suddenly crack open and it will basically create all these fractures, all these crevasses. Itt a gleccser hasadék közvetlenül előttem. Most mázlim van, ugyanis nyár lévén nincsen behavazva a gleccser hasadék, és látszik a széle, úgyhogy nagyjából ki tudom számolni, hogy hol kell egyet ugrani. Ez egy ugrás volt, sikerült, mint ezt a filmünk is mutatja. A globális felmelegedés azonban nem csak a jéghasadékokban mutatkozik meg, hanem olyan tényezőkben is, amelyek veszélyeztetik a hegymászókat, de azokat is, akiknek eszük ágában nincs a hegyek közé menni. Rockfalls are happening all the time now. Basically, the mountains collapsing on us. Permafrost high up in the mountains, it's basically like cement. It's like the glue that holds the rocks together. And as the temperatures are increasing, that natural glue that keeps the rocks together is melting, and so you get more and more rockfalls. This is becoming a huge problem for climbers, mountaineers, for infrastructures. Fölöttem valami kövek jönnek le, annak a hangját hallom. Most biztonságban vagyok. Meg vagy? Kő volt? Az egyébként gyakori, hogy a hegyen sziklák, sziklatornyok szakadnak le. Most a klímaváltozással ez azonban sokkal gyakoribb lett, mivel a szikla réseiből kiolvad a jég, ami összetartotta őket. Ez nagyon sok balesetet is okoz. Ilyenkor a legokosabb, hogyha az ember bebújik valamilyen védett helyre, mint például ide a gleccser alá. Another phenomenon that we're starting to see also happening now that we're talking about all these risks, you can have pockets of water that you cannot see with your own eyes because the glacier looks okay. Internally, there's a lot of water, and we're starting to see, last year, for example, there was this big glacier in Italy that had a lot of water inside the glacier. Eventually, it was too heavy for the ice to keep it like this. It was like a dam exploding. A jet of water coming down the mountain, and unfortunately, I believe that 11 people died that day. Can this process reversed or stopped somehow? That's such a crucial question because, I mean, we don't want this to happen. I mean, no one wants meters of sea level rise. If Antarctica were to lose its ice, sea levels around the world would increase by 58 meters. And look at the altitudes of New York, Beijing, Shanghai, Miami, London. You will quickly understand that our daily lives are connected to these glaciers. Whether you are in Switzerland, in Hungary, or in France, we desperately need these glaciers to stay there, to be healthy, and to continue to give us water. We are, at a crossroads at the moment where the climate is changing so quickly that we need to do whatever it takes to preserve human lives. And preserving human lives means that we need to stay below 1.5 degrees. Right now, we're on a trajectory to go to plus 3 degrees. We're really not on the right path.
It's all about greenhouse gases. It's all about fossil fuels. We cannot continue to burn as much fossil fuels as today. But what we're really missing right now is political will. But we need to work with them to make it happen. We need to use our voices and tell them that it is also their responsibility as politicians to preserve human lives. The situation is extremely urgent.